kurva Jó, anyját. pont elindítottam a felvételt. Ha látnám a gecit. Kurva isten, itt nagyon húzzunk innen a faszomba. Itt ilyenkor már pozíciót kell majd. Megvárlak, ne izgulj. Csak ilyenkor Menj, nem menj, menj. tudják a pozinkat. Hú, de kibaszott gyors vagy. Én... Itt vannak, itt Valaki vannak. a házba. A háznál, amit mondtál, Tomi. Jó. Hát én nagyon le vagyok maradva, úgyhogy úgy... Hogy hívják? Itt van valahol. Én most lihegek, úgyhogy még ne indíts akciót. Nincs egy gránátod majd? Nincs, de most nem hallom, hogy hol trak. Nekem egy füstöm van. Szerintem, ha tudsz, mozogj inkább vissza és menjünk ki, nem? Vagy Ne, megbasszuk itt a van. száját? Jó, hát Meg akkor hát. jövök, akkor várjál. Balra lesz neked, Janó. Balra, a túloldal. Hol? Ott valahol. Jobbra most, bazd meg. Ketten vannak. Jelölj már, akkor bazd meg. A házba. Bent, szerintem itt van a házba. Balra van, mögötted van ott valahol, és ez egy Ez nem, ez lesz bot. szerintem. Ne. Házban én nem látok senkit. Valahol egy bot lövöldöz, de hogy honnan, azt nem tudom, és szerintem lehet, hogy az volt alapból is. De akkor hol láttad, hogy ketten vannak, Dávid? Ezt én Ja, sem lehet, tudom. hogy téged hallottam, bocs, mert a két oldalról hallottam. Ah, jó, húzzunk a faszomba innen, hát ez hihetetlen. Itt vagyunk gyors. Ott egy bot. Vagy egy cover tops, vagy faszom se tudja. Megbasztam. Le volt állítva a plexi. Nem volt plexi a pofámon, mert egy olcsó sisakot hoztam be, hogy legyen rajtam valami, Ja. meg egy olcsó mellény. És az Igen, abban igen. sok van, de én inkább ebből, hát most lehet, hogy nézd meg az ilyen tesztet a Realme-ról is. Na geci, mert... Ki a faszom? Ó, na. Meg is saltam, ennyi volt. Ó, geci, Az irányt vágod? Balról. valahol. Ahogy eldőltem, tehát a... Bazd meg, innen Ó, is lő bassza, valaki. Én rendesen nem vágom, hogy honnan lőnek. Part felől. Amerre Nem, a futott. másik irányból is lőnek, bazd meg. Meg vagy, Dávid? Véletlen rizőt elnyomtam és kijöttem. Hopp, ott láttam mozgást a fa között. Ott a csávó. Kapott párat. Próbálom stabilizálni. Basz meg a faszomat. Mi ez a népsűrűség itt, bazd meg? A fás elfutott, mert szétdaráltam a gecibe. Az? A kék jelölésen lévő az elmenekült. Szerintem itt van a fejünk fölött, ez a másik. Itt egy kardtok. Itt lebeg egy kardtok előttem. Ez mi a fasz? Itt egy bug. Meg vagy, Jó, Dávid? én meg vagyok, csak itt elmegyek a faszomba innen. De hova? Nem tudom, bazd meg. Világgá. Ó, a kurva anyádat. Meghaltál? Még nem. Na, 133 ezren maradt. Bazd Csak meg, így. én nem vágom, honnan lőnek. Fentről a hegyről, geci. Mert ide De melyik kiszálltad. hegyről? Aminél én vagyok, vagy a másik hegyről? Fölötted. Ki is szedett a gecibe, azt hittem már meghaltál te is. Én nem haltam meg, bazd meg. Itt van fölöttem? Fölötted lesz. Aha, szerintem igen, mert ott, ahogy felfutottam a Várjál, mint hogy leugrott volna. Várjál. Kurva anyját, fölöttem volt, igen, csak azt hittem leugrott. Hopp, ott egy operátor, jelölöm. Fönt van ott, itt az emeleten. Kurvára látott. Fönt a galériában, gránátot dobott. Kicsit beszoptam a faszt. Dobott még egyet. Hol? Abba a szobába, a galérián. Pozícióba vagytok? Igen, Á, meghaltam. SOS itt vannak ott van fent. lent. Na hol a faszomba vagytok, várjál? Te kint vagy a folyosón, Itt Janó? vagyok lent. Nem. Kint a folyosón. Ja. Meghaltam. A folyosón nem jó lenni. Ügylősz pontos. Rássoljunk rá, megbasszuk az anyját, gyere Dávid. Készen állsz?
Granát, föntről, Dávid. Egyik megbaszva, engem kikáozott, de megbasztam az egyiket. Fölötted ott van. Lőttem rá, mint szar, de... Kurva anyját. De első, itt van a társa. Nagyon szét vagyunk megint szakadni. Ja, mert tök máshol volt. Oké, itt van lent egy másik operátor is. Megkurtam. Megkurtam az anyját. Megkurtam az anyját. Hát én próbálom figyelni. Itt egy operátor. Ügyes, igen. Elnéztem. Kaptam egy flash-t. Te dobtad? Jó. Hol az operátor? Itt nálam. Csak kurvára messze vagyunk egymástól. Érkezek. Gyere Dávid, menjünk. Menjünk a faszomba. Jó, menjünk. Dobtam hozzá gázgránátokat. Kivétel. Itt most 3 Gyere be, percre lépcsőházba. el lesz itt gázosítva ez a terep. Amúgy bazdmeg ide kellett volna maszkot hozni. Talán ezt amúgy itt meg lehet flankelni ezt a részt. Á, nincs nála semmi. Jó. Menjek át oda? Aha. Mi? Pussak át? Aha, köves. Nem árt a gáz? Ne a gázon, bazd meg, hát én is a gáz mögött jövök. Hopp, ott van valaki. Arra. Ez a bot. A boss csapat. Geci, nincs nála valami szar. Ott van az operátor. Leszettem, halott, a sárga jelölésem van. 120, 200. Jó, és emögött az ajtó mögött lesz az exit point, csak itt azért itt is majd kell készülni. Én általában szoktam dobni egy gáz, vagy nem gáz, mi az füstöt, hogy elhajdoljam a kimeneteli pontot. Dobom. Gyere, mert 20 másodpercet kell állni, nem 10-et. Jó fejbe basztam. Ez gázgránát, te faszopó! Úristen, bazd meg! Bazd meg. Ezt nem hiszem el. Ezt az idióta. Nem használtam még ilyet. Istenem, bazd meg. És ez 3 percig most ott lesz, bazd meg. Hogy én már ott álltam régóta. Ezt nem hiszem el, bazd meg. Ezt a faszt. Hát megbaszom. Odaadja. Nincs egy maszkot. Hát hogy lenne maszkom, bazd meg? Hát éppen kirohad a tüdőm, bazd meg. De hallom is, hogy jönnek, bazd meg. Hát ez most kurva jó lesz. Ennyi a faszomba. Hát ez hihetetlen, geci. Kinyírja a saját csapatát, bazd meg. Dávid, amikor PUBG-ztünk, ez... Vagy nem PUBG, mi belőttél el? De PUBG volt ez szerintem. PUBG volt? Mikor ledaráltál? Ezt nem hiszem el, geci. És itt jönnek, bazd meg. Bepádik. Kirohad a tüdő. Miért nem jössz ide? Már még lootoltam, bazd meg. Meg megvártam, hogy hátadobsz még egy füstöt. Annyira egyforma volt. Persze. De mondjuk szerencse, hogy felvettem ezt a kurva maszkot. Az összes hílemet elhasználtam, hogy ne rohadjak oda, basz meg. Jaj, geci. Mondom, ez a füst, hát geci úgy néz ki. Jaj, ez jó Mondom, volt. smoke. De az arra nem smoke van írva, az pont az, hogy nem smoke, Az arra, hogy guess. hanem gas greening. Hát gáz, most füstgáz vagy smoke. Most nekem kurvára ugyanaz. Na. 773 000 lett Warbexnek. Szép. Köszönöm. Szép. Rengeteg lőszer miatt. Ja.